Én nem tudom, hogy ti hogy szoktatok reggelente ébredni, én bevallom, hogy nagyon nehezen, és az eddig életemben mindig az volt, hogy ameddig csak lehetett, én aludtam. Ezt kimaxoltam. Utána jött gyorsan az egy kávé, az kicsit felpörget, akkor egy pici smink, el kell indulni, összepakolni a ruhákat, megkeresni a szövegkönyvet, aztán jöjjön még egy kávé, és akkor néha úgy éreztem, hogy úristen, már a plafonon vagyok, és mennem kell, és mire beértem a városba, az agglomerációból, addigra azt éreztem, hogy már kipörögtem magam. Barátaimtól hallottam, hogy létezik ez a bizonyos shroom café, ez a gombás kávé. Ne ijedjetek meg, nincs gombás íze. 3 féle organikus gombakivonatot tartalmaz, és arabika kávéval keverték. Lightosabb az íze, és kevésbé odacsapós. És nem az van, hogy mire beérek a városba, már elfáradtam, mert szétpörögtem magam, hanem nyugisabb vagyok, fókuszáltabb, fel tudom menni a munkát. Ha nem akarsz egy pörgő, forgó dráma queen lenni, vagy dráma királyfi, akkor ajánlom, hogy próbáld ki te is a mushroom kávét. Egészségetekre!